Jó, a nevem Hekus 2004, és ebben a videóban megmutatom, hogy milyen dobozkákat lehet csinálni origamival. És ez egy családi évfüzet, szülinapomra kaptam anyukámtól. Itt vannak az alaphajtások és a jelölések, a nyilak. A sátorhajtás az úgy működik, hogy a papír fehér oldalán mindkét átlót meghajtjuk, jó élesen oda-vissza. Megfordítjuk a papírt. A színes oldalon felezőt hajtunk mind a kettőt oda-vissza. Az átlóhajtás vonalai kiemelkednek a felzőhajtás, bla bla bla. Itt az elején láthatjátok, hogy többféle dobozt lehet csinálni. Itt az első az alacsony doboz. Itt felező hajtásokkal 88-ra hosszuk a lapot. Így. Alulfelül szekrényhajtás. Ismét szekrényhajtást végzünk. Kinyitjuk a felső rétegeket. Dobozhajtást végzünk, az egyik oldalt felhajtjuk, a másikat zárjuk. Minden 4 saroknál ismételjük meg. Elég nehéz. Nekem elsőre sem ment, másodikra sem, szóval hát ez nem kezdök szerencsére. Hajtások mentén hajtsuk térbelivé. A kiálló fület belülre hajtjuk. Benyomjuk a doboz belsejébe, belül keletkezik egy új hajtás. Kész az alacsony doboz. Magas doboz. Hát ezek most nem fogom elmondani, de végeredménye ilyen tök jó lesz. Kb. Ugyanaz, mint a hogy 8x8-assal kezdünk szekrényhajtás, megint szekrény, kihajtjuk, úgy begyomjuk és kész. Doboztetőt szintén 8x8-assal kell, és az ilyen kis lesz, és a magas dobozra és az alacsony dobozra ráfér. A következő a titokdoboz, ami úgy működik, hogy van egy idém, és akkor az a meghajtott doboz része, rakunk bele egy másik kis lapot, ami belefér, és mondjuk abban rakunk bele ilyen kis iratokat, és akkor nem látszik benne, hogy benne van, mert ott van abban a kis lapban. Meglepetés dobozt úgy kell, hogy olyan, hogy ha kinyitod, akkor egy ilyen szívecske jön ki belőle, és akkor az olyan meglepetés. Szívecskét is meg tudom hajtogatni. Egyszerű, azt sem mondom el, nehogy húzzam az időt. Ládikót nagyon nehéz hajtogatni. Láthatjátok, elég értelmetlen. Folytatásra is van, de a végeredmény így néz ki, hogy így írhatható a tetej, és nem esik le. A nyuszi doboz, az konkrétan egy így kinéző ízi, aminek a tetején van egy nyúl, ami malacnak néz ki, de ki mit lát benne. Ugyanez cicadoboz, az is olyan malacformai. Teknő és béka doboz, az már egy kicsit nehezebb. A teteje a teknő és béka, alját simán meghajtod magas vagy alacsony dobozban, és simán ráteszed, akkor kész is van. Talpas doboz az ilyen, nagyon hasonló, csak máshogy készül. És így. Hát elég nehéz, én nem próbáltam őszintén. Háromszög doboz, az is készen van, ilyen lesz. Az alját így kell meghajtani. Nagyon jó kis praktikus doboz, rakhatunk bele akár ékszereket, vagy valami ilyesmit. Aztán jön a hatszög doboz, ami tényleg nagyon hatszögű. 1, 2, 3, 4, 5. Az alja is ilyen tök cukin néz ki, mint a háromszög doboznál. És itt a tartalomjegyzék,
alacsony doboz, magas doboz, tehát titok doboz, meglepetés doboz, mellékony nyuszi doboz, cica doboz, technikus birka doboz, tapás doboz, háromszög és hatszög doboz. Hát ennyi fér bele a mai videómba. Ákos 2004 voltam, már raktam fel videókat, azt is nyugodtan megnézhetitek. Ha ezt tetszett, akkor lájkoljátok, és írjatok még tudatokat, hogy miből készítsek ilyen videót.